napot kívánok, Pápai Zsolt vagyok. Eredetileg kritikus, idővel azonban filmtörténésszé alakultam. Egy olyan témáról fogok beszélni maguknak, ami sokak szerint nem is létezik. A kollégáim, filmtörténész kollégáimnak a 80%-a szerint nem létezik. Én most amellett fogok érvelni, vagy próbálok érvelni, hogy a magyar filmnoir, mint olyan, az egy létező jelenség, még hogyha nem is egyenlő, nem is azonos az amerikai vagy a francia változattal. Pár szót beszélnék arról, hogy a filmnoirt azt hogyan is lehet megközelíteni, milyen lehetőségei vannak ennek az alakzat megközelítésének. És aztán megpróbálom elhelyezni az egyik megközelítés alapján a magyar filmeket ebbe a korpuszba. És ahhoz, hogy érthető legyen, hogy egyáltalán miért beszélhetünk magyar filmnoirról, akkor meg kéne nézni azt, hogy hogyan lehet a filmnoirhoz közelíteni. Ugye az egyik legtöbbet tárgyalt filmes jelenség, ha tetszik, a filmnoir, a filmtörténészek részéről. Van, aki azt mondja, hogy műfaj, van, aki azt mondja, hogy stílusirányzat, van, aki egészen speciális elnevezéseket, kánon, irányzat, nem tudom, használ akkor, amikor a filmnoirról szó esik. A műfajként tételezés mellett nagyon sok érv szól. Ugye, akkor, amikor egy műfajt megpróbálunk definiálni, akkor mindenek előtt a visszatérő tematikus jegyeket keressük a különböző filmekben. Most a filmnoir esetében azért beszélhetünk műfajról, mert a különböző filmekben megtalálható a visszatérő hős, megtalálhatók visszatérő konfliktus típusok, helyszínek is állandóak. Mire gondolok? Ugye maga a filmnoir hagyományosan 1940-es, 50-es évekre, legalábbis a klasszikus korszak, a hagyományosan 1940-es, 50-es évekre tehető. 1941-ben születik a Maltese Falcon című filmmel, legalábbis sokak szerint ekkor születik, és a Touch of Evil című filmmel, amelyik az 50-es évek végén kész és Orson Welles rendezi, zárul a noirnak a klasszikus korszaka. Mi az, amiben a különböző filmek, tehát ezen 20 év során készült filmek mégis nagyon hasonlóak. Az egyik legfontosabb hasonlóság a különböző filmek között, hogy ezek a történetek, ezek zömmel, bukás történetek, jól lehet, Hollywoodban készültek a filmek. Ez önmagában véve egy meglehetősen unikális jelenség. Mindenki tudja, hogy a hollywoodi film az alapvetően nem szereti a kudarc narratívát, nem szereti azokat a narratívákat, amelyek a sikertelenségről szólnak. Ehhez képest már azért a 10-es években, hát hangsúlyozom már az 1910-es években, és aztán az 1930-as években születnek olyan alakzatok, olyan műfajok, amelyek szembe mennek ezzel a fősodorral, ezzel a alapvető szemponttal, tehát nem a sikerről szólnak, hanem a bukásról. A 10-es években már készülnek tragikus szerelmi történetek, amelyeket a szakirodalomban doomed love movie-nak neveznek. Aztán a 30-as években megszületik a gangsterfilm, amelynek a hőse igaz, hogy megérdemli, de mégiscsak elbukik a film végére. Tehát szemben a hollywoodi fősodorral már a 10-es évektől megjelennek a bukást megéneklő műfajok. Most ebbe a tetszik paradigmába csatlakozik bele a filmnoir, hogy nem, a két legfontosabb inspirációját a tragikus románcból, tehát a Doomed Love Movie-ból, illetve a gangsterfilmből szerzi, és ahogy mondtam, az egyik legfontosabb eleme, hogy a hőse, a központi hőse, a férfi hőse az elbukik a film végére. Ráadásul az egy nagyon különleges elem, akár a gangsterfilmhez képest, akár a tragikus románchoz képest is, hogy nem egyszerűen elbukik, hanem a cselekmény során fokozatosan passzivizálódik. Ez teljességgel anti-hollywoodiánus momentum. A hollywoodi filmeknek alapvetően egyébként mindmáig, tehát egészen 2025-ig. Egyik legfontosabb eleme, hogy a hős a történet elején még lehet, hogy passzív, de találkozik egy problémával, és beláll a problémába. Elindul megoldani ezt a problémát, magyarán aktivizálódik. És az aktivizálódásának, ha tetszik, a gyümölcse a film végén a happy end. Ezt nem tartozik szorosan a tárgyunkhoz, de azért mindenképpen ki kell jelenteni, hogy sokan kárhoztatják a hollywoodi filmet a happy end miatt, a happy end irányultsága miatt. Jó lehet, a hollywoodi filmek hősei azok megdolgoznak, az esetek zömében megdolgoznak a happy endért. Egész egyszerűen a happy end az a jutalma mindannak, amit a cselekmény során ezek a hősök tesznek. A Luke Skywalkernek nem az ölébe hullik a győzelem a Csillagok háborújában, hanem igenis kőkeményen megdolgozik érte.
Most a filmnoir az annyiban különbözik a klasszikus hőstől, hogy a hős ugyan aktív eleinte, azonban fokozatosan passzivizálódik. Tehát pontosan fordított utat jár be a filmnoir hőse, mint a klasszikus hollywoodi műfajok zömének a hőse. Nem passzívból lesz aktív, hanem aktívból lesz passzív. Ebben egyébként nagyon jelentős szerepe van sokszor a filmekben a femme fatale, tehát a végzett asszony megjelenésének. Az, hogy a hős passzivizálódik, abban bizony a végzett asszonyának komoly szerepe van. Most amikor egy műfajt próbálunk definiálni, akkor a hősök, az állandósult hősök mellett nagyon fontos megnézni azt, hogy vannak állandósult konfliktus típusai az adott műfajnak. A filmnoirnak a visszatérő konfliktus típusa a dezorientálódás, a hős integritásának az elvesztése. Gyakorlatilag arról szólnak a filmek, hogy hogyan csúszik ki a hős lába alól a talaj. Nyilván nem csak magának köszönheti ezt, vagy hát az érzelmeinek annyiban köszönheti, hogy beleszerelmesedik a femme fatale-ba, de hát itt a femme fatale-nak a tevékenysége az döntően meghatározza a hős útját. Tehát van visszatérő hősünk, van visszatérő konfliktus típusunk, azt mindenki tudja, hogy a filmnoir az alapvetően a 20. században játszódik, tehát ezek modernitásnak a történetei, és hát legalábbis eleinte azért alapvetően a nagyvárosokban. Szóval van visszatérő helyszínünk is, vagy vannak visszatérő helyszínek is, és vannak visszatérő, vagy meghatározza a cselekményre nézvést az is, hogy milyen időpontban játszódik. Alapvetően, amikor egy műfajt legtriviálisabban definiálni akarunk, akkor így tudunk definiálni. Hős, konfliktus típus, cselekmény ideje, cselekmény helyszíne, illetve mondjuk a tárgyi világot még ide lehet sorolni, a film esetében ez is megáll. Pontosan azért, mert zömmel azért bűnügyi történetekről van szó, a film esetében például a lőfegyvereknek, vagy egyáltalán a modernitás egyéb kellékeinek nagyon-nagyon fontos szerepe van. Most bármennyi is sokan vitatják azt, hogy a film noir műfaj lenne, azért a több száz noirként tételezett filmek zömében ezek a karakterjegyek azért megtalálhatóak. Én alapvetően úgy gondolom, hogy a film noir ez egy műfaj. Mégpedig pontosan azért, amit az imént elmondtam. Most vannak olyan teoretikusok, akik azt mondják, hogy oké, de egyes filmek egész egyszerűen nem bűnügyiek, mégis filmnoirnak tekinthetőek. Például a Lost Weekend című film, egy 1945-ös film, nincsen benne bűntény. Alapvetően arról szól a film, hogy egyre durvábban az alkoholizmus posványába süllyedő szereplő miképpen veszíti el az integritását. Tehát gyakorlatilag a talajt vesztő férfi hős az megvan a filmben, bűnügyi elem viszont nincsen. Sokan ezt a filmet mégis a film noir korpuszhoz sorolják. Most erre lehet azt mondani, hogy hát igen, ez a kivétel. De lehet azt is mondani, hogy valójában ennek a filmnek a noir jellege az nem abban áll, hogy bűnügyi a tematikája, hanem abban áll, hogy a hős ugyanúgy, mint a bűnügyi noirokban elveszíti a lába alól a talajt. Továbbá azért is tekinthető noirnak, mert nagyon markáns karakter, stíláris jegyekkel rendelkezik. Ez alatt azt kell érteni, hogy például nagyon szereti a kontrasztos világítást a film noir, az effektvilágítást, a fénynek és az árnyéknak az ütköztetését egymással. Nagyon szereti a film noir az olyan kompozíciókat, amelyek nem tűnnek stabilnak. Tehát például nem a vízszintesek vagy a függőlegesek uralják a kompozíciót, hanem mondjuk az átlósok uralják a kompozíciót. Ezek mind-mind olyan érvek, amelyek a film noirnak a stílusirányzatként való tételezése mellett szólnak. Ha a magyar filmeket megpróbáljuk elhelyezni ezen szempontok segítségével, tehát megpróbáljuk meghatározni, hogy most akkor a műfaji paramétereknek, film műfajként való felfogásának megfelelnek-e, akkor azt lehet mondani, hogy nem felelnek meg. Már csak azért sem, mert a 1931 és 44 közötti magyar filmek között addig vannak bűnügyi filmek. Tehát ez rögtön, mint a cáfolná azt, hogy a magyar filmnoir mint olyan létezik. Ugyanakkor, hogyha a filmnoir stílusirányzatnak fogjuk fel, akkor már közelebb járunk a magyar filmnoir létezésének joggal való feltételezéséhez, ugyanis a magyar filmek azok sokszor valóban nagyon sötétek, mármint nagyon sötét a képi világuk. Erre viszont lehet azt mondani, hogy ennek az alapvető oka az, hogy egész egyszerűen nem volt pénz. Tehát sokszor egész egyszerűen nem tudták bevilágítani a jeleneteket normálisan. Tény és való, hogy vannak olyan magyar filmek 42-43-ból, amelyek feketébbek, mármint a képi világuk sötétebb, feketébb, mint az amerikai filmnoiroknak a zöme. Most amellett, hogy műfajként
illetve amellett, hogy stílusirányzatként tételezzük a filmet, van egy harmadik koncepció, itt rengeteg további koncepció van, de most egy harmadikra irányítanám a figyelmet, amely a noir egyfajta 20. századi létérzésként, alapvetően pesszimista hangulatként értelmezi. Ennek a gondolatnak a vezéregyenisége még a 70-es évektől Porfirio nevű teoretikus, akinek egy alapvető tanulmánya, nem is könyve, hanem egy ilyen 20 oldalas tanulmánya szól erről a témáról. Ennek a tanulmánynak az egyik kulcsmondata az úgy hangzik, hogy a film noir jellemző egy alapvetően pesszimista hangulat, amely alássa a happy endeket és meggátolja a tipikus hollywoodi eszképizmus érvényesülését. Ennek a szenzibilitásnak nagyobb szerepe van abban, hogy a fekete filmet feketének lássuk, mint a világításnak és a fényképezésnek. Tehát a Porfirio azt mondja, hogy filmnoirnak azokat a filmeket lehet tekinteni, amely alapvetően pesszimista világszemléletet sugároznak. Most ebben az értelemben a Doom Movie is éppenséggel filmnoirnak tekinthető, legalábbis protofilmnoirnak, hiszen nagyon-nagyon pesszimista szemléletet sugároznak az ilyen típusú filmek. Ezt a kekeckezést ezt úgy semmisíti meg, hogy azt mondja, hogy igen, a hagyományos vagy tradicionális műfajokhoz sorolható filmek között sok olyan található, amelyik mivel szorongásos, mivel pesszimista hangulatot közvetít, ezért akár filmnoirnak is tekinthető. Ugye az egyik kulcsmondat, amelyet láthatnak a Porfirio tanulmányából, az úgy hangzik, hogy a film noir átmetszi a műfaji határokat. Gyakorlatilag a Porfirio értelmezésében még egy vígjáték is lehet film noir, akkor, hogyha pesszimista. És a Porfirio tanulmányában az egzisztencialista filozófiának kulcsszavait próbálja adaptálni különböző noirokra, a noirokba olyan kulcs fogalmakat, mint elidegenedés, céltalanság, magánjelentéstelenség, káosz, abszurd vagy paranoia. Most, hogyha a film noirt nem műfajként, illetve nem stílusirányzatként tekintjük, hanem megpróbáljuk szenzibilitásként tekinteni, akkor már a magyar filmekkel kapcsolatban is relevánsnak tűnik a film noir kifejezésnek a használata. Magát a kifejezést a magyar filmteoretika szerintem legjelentősebb alakja, tehát Balázs Bélánál is jelentősebb alakja. Balázs Bélát ismerik a világon, Király Jenőt sajnos nem, mert egyetlen egy munkáját sem fordították le idegen nyelvre, de hát elképesztő termékeny és nagyon-nagyon világszínvonalon gondolkodó műfaji teoretikusunk, sajnos 2017-ben elhunyt. Most a magyar filmnoirnak a fogalmát még a 1980-as évek végén ezzel a könyvvel vezeti be a Király Jenő. Ebben a könyvben a 31 és 44 közötti magyar film egyik legjelentősebb színésznőjét, vagy talán legjelentősebb színésznőjét, a magyar filmtörténet egyik legnagyobb, hanem legnagyobb dívájának az életművét elemzi, akit úgy hívnak, hogy Karádi Katalin. Gyakorlatilag ez egy emlék műve a Karádi Katalin életműnek ez a kötet, és ebben vezeti tehát be a Király Jenő magyar filmnoirnak a fogalmát. Többek között ő is egyfajta szenzibilitásként, jól lehet ezt a fogalmat, ezt a szót nem használja, szenzibilitásként definiálja a film noirt, amikor azt írja, hogy a film noir fő újdonsága egy rossz közérzet megfogalmazása. A vágyak, remények helyett a félelmeket, szorongásokat állítja a világképe középpontjába. Egy nagyon rövid kitérőt kellene tennünk a 31 és 44 közötti magyar filmek irányába, úgy általában. Egy nagyon produktív filmgyártás a magyar 31 és 44 között. Ez alatt azt kell érteni, hogy gyakorlatilag több mint 360 film készül. Ez önmagában véve egy ennyire kis ország esetében egy különleges körülmény. Viszont az egy nagyon különleges körülmény, még ennél is különlegesebb körülmény, hogy a filmeknek több mint a 95%-a írd és mond happy enddel zárul. Ez egy olyan filmkultúra, amelyik rühelli az unhappy endet. 31 és 44 között, most körülbelüli számot írtam fel, tehát 10-12 darab olyan film készül. Hangsúlyozom, több mint 360 filmből 10-12, alig egy tucat olyan film található, amelyik unhappy enddel zárul. 39 előtt egyetlen egy darab film születik, amely unhappy endet tartalmaz. Ez a Papucshős című film 1938-ból. 39 és 44 között születik mondjuk 10. Felvetődik az emberben a kérdés, hogyha ennyire happy end irányultságú, vagy ennyire fontos a magyar filmnek a happy end, akkor hogyan lehet egyáltalán film noirról beszélni a magyar film kontextusában, legalábbis a 30-as, 40-es évek kontextusában? Hát mostanáig folyamatosan amellett érveltem, hogy a szorongás,
a noir szenzibilitásnak a vezérmotívuma. A magyar film noirból alapvetően hiányzik a bűnügyi tematika. Hiányzik a boldogtalan befejezés. Hiányzik a halálmotívum is. Egy csomó olyan motívum, mely definiálja a film noirt. Akkor mégis miért beszélhetünk magyar film noirról? A Királynő erre nézvést meglehetősen visszafogottan érvel, de hogyha megnézzük a korszakban készült magyar filmek zömét, akkor azt találjuk, hogy ugye alapvetően vígjátékok és melodrámák születnek, néhány tragikus románc, néhány doom-light movie, de ezek az utóbbiak azok mind a 39 után, tehát 39 és 44 között. 2 műfaj uralja a magyar film palettáját 31 és 44 között, a vígjáték és a melodráma. Most a melodrámáknak a jelentős százaléka az happy end-del zárul. Viszont a magyar alkotók számos olyan elemet elhelyeznek a filmekbe, amely ezeket a happy endeket, ezeket a boldog zárlatokat megkontrázzák, megkérdőjelezik. Úgy is lehetne fogalmazni, hogy a magyar filmnoirnak a specialitása, hogy a felszínen boldogok, a mélyben viszont végtelenül boldogtalanok. Vagy másképpen fogalmazva, a szorongásosságot, a boldogság tematikákba ágyazzák a filmesek. Mondok egy pár példát, hogy érthető legyen mindez. A Sirius című film, amelyre egyébként joggal lehetünk büszkék mi magyarok, mert az első, ha nem is időutazós film, de az első időgépes film az egyetemes filmtörténetben, tehát jóval megelőzi a Time Machine című filmet, amelyik az 50-es évek végén készül Hollywoodban. És a Sirius című film az egy boldog szerelemnek a története. A hős és a hősnő nagy vigyorogva lép ki a filmből a zárlatban. Csak hogy az a hősnő, akit a férfi hős magáénak tud a film végén, az valójában nem a szerelme, hanem a szerelmének a másolata. Ráadásul a szerelme az valójában soha nem is létezett, mert ő egy álmában találkozott a szerelmével. Most képzeljék azt el, hogy itt van egy film, amely a boldog szerelmi történetek ismérveivel maradéktalanul, vagy látszólag maradéktalanul rendelkezik. És valahogy a vége, jól lehet, boldogok a szerelmesek a végén, mégis rossz áízt hagy maga után, hiányérzetet hagy maga után. Ott van egy másik film, a Fekete hajnal. Az is a férfi és a nő hosszú vajudás utáni egymásra találásáról szól. A nőnek menet közben lett egy gyereke is, aki a férfié. Csak hogy a film meglebegteti azt, hogy talán mégsem a férfié. Lehet, hogy más valakié ez a gyerek. Nem mondja ki a film. És a férfi, tehát a férfi hősben sem merül fel az, hogy esetleg más valakié lehet a gyerek. A nézőnek mégis, mivel különböző jelzések el vannak helyezve a filmben, nézőnek mégis az az érzése, hogy itt valami nem teljesen komplett. Most persze, tudják, akkor, amikor egy filmtörténész kutakodik különböző jelentések után, akkor úgy néz ki, hogy magára van utalva, és végül is oda hajlítja az értelmezést, ahova akarja. Beszéltek arról, hogy hiába boldog a kölcsönadott élet vége, valójában boldogtalan a film. Egyébként meggyőződésem, hogy nagyon boldogtalan ez a film is. Itt is nagy szerelmi egymásra találást látunk a film végén, és hát azért tudnak egymásra találni a felek, mert egy harmadik személy, aki az útjukban áll, az menet közben meghal. Szóval, akkor, amikor így a filmtörténész jelentések után kutakodik, akkor általában magára van utalva, persze a kollégáival tud még beszélgetni ezekről a kérdésekről, de én alapvetően azért közönségek, a nézők között is próbáltam felméréseket végezni, hogy valóban csak én gondolom azt, hogy a Kölcsönadott élet című film végtelenül szomorú, jól lehet boldog? Valóban csak én gondolom azt, hogy a Fekete hajnal című film végtelenül szomorú, jól lehet a felszínen boldog? És a kutakodásnak az az eredménye, vagy az a tapasztalata, hogy nem, ezt mások is úgy látják. Sokszor persze, amikor egy ilyen filmet nézünk, akkor nem tudjuk okát adni, hogy mi az a szorongásosság, ami születik bennünk, hogy mi az a szorongás, ami születik bennünk, miközben happy endet látunk. Ugye a hollywoodi filmnek van egy olyan sajátossága, hogy ha szomorú is a vége, valahogy sikerül győzelem és stilizálni a kudarcot. Gyönyörű szép példa, most direkt nem ebből a korszakból mondom. A Sylvester Stallone féle Rocky című film.
A végén a hős a döntő ütközetet elveszíti. Mégis hősként ünnepli a film, és szerintem a jelenlévők zöme is, hogyha visszaemlékszik a Rockira, akkor úgy emlékszik vissza, hogy hát ez egy abszolút happy end-el zárul a film, miközben a döntő csatát a hős elveszítette. Rengeteg példát lehet arra mondani, amikor a hollywoodi film a győzelme, vagy a vereséget győzelem is stilizálja. A 40-es évek magyar filmje, ha tetszik a magyar filmnoir, az pont fordítva jár el. A látszólagos siker helyett sokszor a kudarcról beszél. Most nagyon sok megoldás van, nagyon sok elemmel teszi ezt, különböző dramaturgiai megoldásokkal, cselekményvezetési megoldásokkal éri el a magyar film azt, hogy a látszólagos boldogság az valójában boldogtalanság legyen. Ezzel bizonyos formaelemekkel. A magyar filmnek, a 40-es évek elején készült magyar filmeknek az egy visszatérő eleme, hogy bármennyire is boldog a cselekmény, rendszeresen elhangoznak adott esetben komplett dalok a filmben, tehát előfordul az, hogy 2-3 percre felfüggesztik a cselekményt, csak azért, hogy egy dalt meg tudjunk hallgatni, és ezeknek a daloknak az zöme végtelenül depresszív. Tehát képzeljünk el olyan filmeket, ahol a felszínen a cselekmény abba az irányba halad, hogy a szerelmesek egymásra találjanak, és mégis valahogy ezt a cselekményt 10 percenként, negyed óránként végtelenül szomorú dalok ellenpontozzák, vagy teszik ellenmondásossá. Lefordítottam, illetve felírtam egy nagyon híres dalt. A 1944. február végén mutatják be az Egy nap a világ című filmet. Ennek a világnak a slágerét látják itt. Ennek ugye az a különlegessége ennek a filmnek, 2 különlegessége van. Az egyik különlegessége sajnos az, hogy nem létezik. Tehát a több mint 360 korszakbeli magyar filmnek a zöme, az megvan, 90 nem tudom hány százaléka megvan, de van 1-2, ami sajnos megsemmisült, vagy legalábbis lappang valahol. Az Egy nap a világ az nincsen meg. Leírásokból tudunk róla fogalmat alkotni, vagy éppen a benne elhangzó dal alapján tudunk róla fogalmat alkotni. Most ezt a filmet február végén, 1944. február végén mutatják be, gyakorlatilag 3 héttel azelőtt, hogy megtörténik Magyarország náci megszállása. Ez is egy sikersztori, a szerelmesek egymásra találásáról mesél ez a film, és közben olyan dal képezi a kulcs slágerét, mint amelyet itt most látnak. Most összegezve azt gondolom, hogy ha az amerikai filmnoárokhoz hasonlítjuk a magyar filmeket, vagy akár a francia filmnoárhoz hasonlítjuk a magyar filmeket, akkor nem állítható, hogy a magyar filmek olyanok lennének, mint az amerikaiak vagy a franciák. Az viszont igenis állítható, hogy ezek a filmek nagyon feketék, ha tetszik, noárok. Bármennyire is látszólag boldog véget érnek. Vannak persze olyan filmek is a korszakban, amelyek a Doomland movie-nak megfelelő módon, vagy movie-knak megfelelő módon unhappy end-el zárulnak, majd a program részeként a Halálos tavasz című filmet le fogják vetíteni. Az valóban egy Doomland movie. Különlegessége az, hogy öngyilkosságot tematizál, amely magyar filmben azért korábban nagyon durván, legalábbis a hangos filmben kerülendő volt. Különlegessége az, hogy flashback szerkezettel él, ezzel sem nagyon éltek korábban a magyar filmesek, tehát egy csomó különlegessége van. Viszont nem tipikus magyar filmnoir abban az értelemben, hogy nem boldogság tematikát mutat be szorongásosan. A filmnoirnak a megjelenése, és most nem a magyar jelenségekről beszélek, hanem általában véve a filmnoirnak a megjelenése a század közepén megítélésem szerint az egész egyetemes filmtörténetben, most itt a nyugati filmtörténetet értem, tehát az amerikai kontinenst és Európát, az egész nyugati filmtörténetben a legnagyobb fordulatot hozza. Szóval a filmnoirnak a megjelenése az alapvetően megváltoztatja a műfajfilmeknek, tehát a tömegfilmeknek, a szórakoztató filmeknek az egészét. Szóval nem egyszerűen arról van szó, hogy megjelenik egy műfaj, amelyik elkezdi tematizálni a kudarcot. És egyébként az összes többi műfaj az megmarad békésen a siker tematizálásánál. Hanem arról van szó, hogy a filmnoir az elkezd búvópatakszerűen hatni más műfajokra is. Gyakorlatilag a 20. század közepének eseményei az alapvetően mégiscsak boldogság tematikákat
preferáló tömegfilm készítést eredendően átírja. A filmnoárnak számos hatása mutatható ki más műfajokban. Mondok egy példát. A 80-as évek elején készül a Blade Runner című film, amely gyakorlatilag úgy néz ki, legalábbis a felszínen, mint egy klasszikus hollywoodi film. A hős kezdetben passzív, kap egy feladatot, amelynek meg kell felelnie, van egy küldetés, amelynek meg kell felelnie. Abból a szempontból is tökéletesen a hollywoodi, klasszikus boldogság narratívákat építő hollywoodi filmeknek a mása, ha tetszik, a Blade Runner, hogy a civil szál mellett, tehát a misszió mellett el kell takarítani az útból a robotokat. Van egy magánéleti szál is a filmben, nevezetesen össze kell jönnie a bombanővel. Ugye általában egyébként a hollywoodi filmek azok 2 cselekményszálat, nem egyet, hanem 2 cselekményszálat bonyolítanak. Egyrészt a hősnek van egy civil szférát érintő missziója, és van egy magánéleti missziója. Most úgy néz ki a Blade Runner, hogy a hős elvégzi a civil szférát érintő missziót, eltakarítja az útból az emberek világát veszélyeztető robotokat, és közben még a bombanővel is összejön. A felszínen ez a film tökéletesen reprodukálja a hollywoodi boldogság narratívát. A mélyben viszont, hogy nem is kell annyira mélyre néznünk. Hogyha megnézzük azt, hogy ennek a hősnek milyen az útja, akkor abból kiderül, hogy gyakorlatilag nemhogy a szerencse az, amely segíti a civil missziójának a sikeres elvégzését, hanem sokszor az ellenségei segítik őt, legalábbis a legvégén, a legnagyobb ellenfele segíti azt, hogy ne bukjon el. Ez rögtön megkontrázza az ő erőfeszítéseinek az értelmét. Ráadásul ugye a film még azt is sejteti, hogy a magánéleti szálon is kudarcot vall a hős, mert miközben robotok likvidálására szaposodik, azon közben egy robot lesz az élete párja. Rengeteg olyan példát lehet mondani az 50-es évektől egészen napjainkig, amely a legkülönbözőbb műfajokból származik, legkülönbözőbb műfajokat érinti, és ez a bizonyos noir szenzibilitás ott van a filmekben. Látszólag boldogok, a valóságban, vagy ha egy kicsit mélyre nézzünk, akkor meg boldogtalanok. Nem azt akarom mondani, hogy a magyar film, vagy a magyar filmnoir az, amelyik elindítja ezt a trendet. Tehát felszínen boldog a film, a mélyben meg boldogtalan. Mert azért, hogyha kicsit körülnézzünk a 30-as évek végének, 40-es évek elejének más filmkultúráiban, legyen szó akár a francia filmről, vagy legyen szó akár a náci filmről, a német nemzeti szocialista filmről. Találunk olyan filmeket már a 30-as évek végén, tehát még a magyar filmnoárt megelőzően, amelyek a felszínen boldognak tűnnek, a mélyben viszont boldogtalannak. Gyakorlatilag a filmnoár az a 20. század szorongásait sűríti magába, és ezt a szorongást közvetíti, vagy ezt a szenzibilitást közvetíti a műfajok zömébe, a tömegfilmes műfajok zömébe a következő évtizedekben. Most, hogyha belegondolunk abba, hogy alapvetően a tömegek szórakoztatására készült filmek között, legalábbis a 40-es évektől, sorozatban találunk a legkülönbözőbb műfajokat érintve olyan filmeket, amelyek a mélyben nagyon boldogtalanok, miközben a fő céljuk az lenne, hogy boldogság tematikákat közvetítsenek a nézőnek, akkor ez egy eléggé elszomorító helyzet. A magyar filmnoár az gyakorlatilag reagál, még pedig időben reagál a világfilm trendjeire. Nem diktálja a trendeket, meg nem megelőzi, hanem időben reagál a világfilm trendjeire. Ebben áll mondjuk legalábbis a magyar filmtörténet szempontjából a különlegessége. De ebben viszont feltétlenül áll a különlegessége. Köszönöm szépen a részvételt!